A zene ott kezdődik, ahol a szó hatalma véget ér. Gyermekkoromtól kezdtem a zenével foglalkozni, mivel a szüleim észrevették azt, hogy érdeklődésem és a tehetségem is abba az irányba motivál engem. Úgyhogy 5 évesen megkaptam az első pianinómat az apukámtól, és tulajdonképpen innentől kezdve már meghatározott volt az én életpályám, hiszen zeneiskola, zeneművészeti konzervatórium, zeneművészeti egyetem, tehát ezeket mind végigjártam, és hát azt tudni kell, hogy a kezdetek azért nem olyan fényesek, mint az a pillanat, ahol most tartunk. Rengeteg gyakorlás, rengeteg lemondás, gyerekként a játék helyett, a csavargás helyett, vagy a barátokkal való lógás helyett gyakorolnom kellett. Kemény iskolák voltak ezek, de azt gondolom, hogy ez egy olyan szakasza az életemnek, amivel tulajdonképpen megalapozhattam azt, ami ma vagyok. You think that you're so incredible, you're really so unbelievable. I can't believe you believe the bird brought it around you and everything. A Zeneművészeti Konzervatóriumba oda zeneelmélet szakra felvételiztem. Nagyon jó zongorista voltam, a tanáraim szerették volna, hogyha zongoristaként is végzem a tanulmányaimat. Én egy picit tiltakoztam, utána a Zeneművészeti Egyetemen pedig a karmesterszakot is fölvettem a zeneelmélet szak mellé. Ekkor már nagyon éreztem azt, hogy énekesnői irányba szeretnék elmozdulni, de a klasszikus keretek között ez azért nem volt megengedett, sőt, tehát szentségtörés volt a komoly zenei pályán bedobni azt, hogy én majd jazz énekesnő vagy blues énekesnő leszek, úgyhogy ezzel még várnom kellett egy kicsit. A tudás útján a popzene világába. Az új zenéimnek a dalszerzője Szűcs Norbert. Ismerettségünk körülbelül 15-18 évre tehető, és úgy érzem, hogy vele nagyon jó szimbiózisban tudunk lenni, nagyon jól együtt tudunk gondolkodni zeneileg is. Noémivel 2000-ben kezdtünk el dolgozni, nagyon jó klippeket gyártottunk, nagyon sok dallal, és lehetett érezni a Noémin, hogy ő sokkal többre hivatott, mint amit akkor ki tudtunk belőle hozni. Úgy gondoltam, hogy a popzene után egy kicsit átmegyünk klasszikus, vagy akár jazz irányba, hiszen a Noémi nagyon-nagyon jól tud zongorázni, és ez a képessége nagyon kevés előadónak van meg. Jól énekel, és jól is zongorázik, és tehetséges is. És elkezdtünk dolgozni 2 évvel ezelőtt egy komoly projekten. Elkészítettünk az új lemezére 4-5 dalt, próbaképpen, hogy most a napjainkban mi az, ami neki jól áll, vagy mi az, ami mondjuk felviheti az ő karrierjét arra a szintre, hogy ne csak ismert, hanem elismert előadó lehessen. Ő nagyon profi és nagyon perfekcionista ember, mindenben a maximalitásra törekszik, és egyébként ezt lehet is látni a produkción, tehát vagy hallani, hogy ő minden kis részletre figyel, és egyébként a stúdióban is ez az irányvonal, hogy minden tökéletesítsük. Az én egyik nagyon-nagyon kedvenc dalom a Wait for Me. A funkis, poppos, nagyon friss hangulatot sikerült összehozni.
a dalban szükség volt arra, hogy gyakoroljak, mert olyan feladat elé voltam állítva, nem csak énekesként, hanem zongoristaként, hogy napi több órát kellett a hangszernél töltenem, és hát hálát adtam a zongoratanáraimnak, akik annak idején a konzervatóriumban és az egyetemen picit fenékbe billentettek, hogyha valami nem ment, mert az a fajta komoly zenei tudás az itt ebben a produktumban, ebben a zenei műben vagy dalban nagyon szükséges volt. Minden kimunkált zene megtalálja a közönségét. Noémi az elmúlt években gyakran járt Ázsiában, ahol nagyon kedvelt előadó lett a soul, funky, jazz műfajban. Indonézia zenei legendáival, Henry Lamiri hegedűművésszel, Koes Plus legendás előadóval, valamint Struti Respati és Marlon Leka igen kedvelt indonéz előadóművészekkel lépett színpadra, amelyről 250 millió ember olvashatott az indonéz online és napilapokban. Noémi proved to be an absolute pleasure to work with. She is a consummate performer and a very versatile artist. She can excite crowds with high energy dance pop numbers, but can also tug at their heartstrings with her piano ballads. As a person, she is very warm, very giving, and very friendly. She goes the extra mile to ensure that her performances are as close to perfect as possible. Rendszeresen járok vissza Ázsiába, én néhány évet éltem kint, és Indonéziába, Tajvánra, Tájföldre, Malajziába szoktam elmenni, felkéréseket teljesíteni, és koncertet adni. Van egy amszterdami menedzserem is, aki az ázsiai ügyeimet intézi, főleg az indonéziai ügyeket. Nagyon sok külföldi élményem volt, sőt azt kell, hogy mondjam, hogy talán külföldön sokkal több nagy élményben volt részem, mint itthon. Indonéziában a Billboard listás amerikai világsztár szóldívával, Sissy Penistonnal, Tim Gent zongoristával, aki Aretha Franklin és Sissy Peniston zongoristája és dalszerzője, Danny Lerman chicagói szaxofonművésszel lépett színpadra. Indonéziában rendeztek egy nagy tribüt koncertet, ahová meghívták Sissy Penistont. Az ő neve azért elég ismert, én úgy gondolom, a soul műfajban, ő Billboard listás énekesnő, mai napig járja a világot, hatalmas díva. Tim Gent nevét kell, hogy itt megemlítsem, ő Aretha Franklin egykori zongoristája és dalszerzője volt, úgyhogy nekem volt szerencsém vele is egy színpadon föllépni. I guess I first met Nomi when we did a beautiful concert over in Indonesia, in Jakarta. Nomi is she's a really, really talented musician, pianist and singer. Danny Lerman, aki egy híres jazz szaxofonművész, vele mai napig is tartjuk a kapcsolatot. Jakarta, Indonesia, a little over a year ago. I was backstage and heard this beautiful, powerful voice coming through the walls of my dressing room. I had to put my horn down and see who this was, and I went out there and saw this striking, passionate woman singing her heart out and playing the piano. A sight to behold, striking and powerful enough to keep up with the saxophone. And I know saxophone. You gotta hear her, Naomi. And I look forward to playing with you soon. Barátságot kötöttem Henry Lamirivel, aki Indonézia legendás hegedűművésze, és most egy közös projekten gondolkodunk. Remélem, hogy Magyarországon, és ott Indonéziában is tudunk majd ezzel a projekttel forgatni is, és be tudjuk mutatni azt, hogy két különböző kultúra a zene nyelvén hogyan tud összetalálkozni. Great artist from Hungary, Budapest. Her name is Naomi Amolski.
First time I meet her and perform with her, I was very excited about her. She is many multi-talent, great artists to work together. A zeneirodalom területéről, hogyha példákat szeretnék hozni, akkor azért ott is találunk olyan zeneszerzőt, olyan zongoristát, aki virtuóz volt, és egy éhüvegyulladás során megsérült az ujja, és nagyon hosszú időre funkcióvesztett lett. Nos, nekem is van egy ilyen ujjam, és az én jobb kezemen a kis ujj az funkcióvesztett lett egy elég komoly baleset során történt ez a kis malőr. Noémivel 3 éve dolgozunk együtt a balesete óta. Nagyon szépen fejlődik, fokozatosan munkával jövünk visszafele a versenysportba. A síkmunka a díjugratásnak az alapja, úgyhogy mi tréningezzük a Noéminek mind a 2 lovát, hogy együtt tudjunk készülni majd a szintén 1.10-es, 1.20-as magasságra. Hiszen az ugrásokban nagyjából a 70%-ot síkon töltik a lovasok, és nagyon fontos, hogy itt is tudják kontrollálni a lovat. Noémi nagyon elhivatott lovas, abból is látszik, hogy a síkmunkát választotta az ugró mellett, hiszen ezt az igazán igényes lovasok tudhatják magukénak. Most a Szilágyi Lovasudvarban vagyunk, itt már 20 éve épült ez a létesítmény, több lovas megtalálja itt az álmait és a vágyait, a mindennapokban egészen a kezdőtől a haladóig, és a Noémi is ezt a helyet választotta. A lovaglás nagy szerepet játszik Noémi életében. Minden nap több órát tölt lovaival, edzi őket és saját magát is. Ha ideje engedi, a hazai díjugrató versenyeken indul. A lovaglás, lovainak képzése, edzése nem csupán hobbi az életében. Elhivatottság, szenvedély, akár a zene. Klasszikus zenén nőttem föl, tehát az iskoláimat mind a klasszikus zene jegyében végeztem, noha mindig a lelkem mélyén mindig én könnyű zenész voltam, de ahhoz, hogy a megfelelő minősítéseimet és a zenei elitbe való belépőmet megkaphassam, ezért a konzervatórium és a Zeneművészeti Egyetem volt az út, ott viszont ugye csak klasszikust kellett játszani, és hát természetesen én is klasszikus műveket játszottam. Nagyon sokáig úgy gondoltam, hogy így el is búcsúzok akkor a zongorista pályafutástól, majd aztán menedzseri ráhatásra azért mégiscsak odaültem a hangszerhez, és egyébként az embernek ez nagyon jó érzést is ad, hogy egy hangszeren játszik és elmélyül a zenébe, és egyszer csak azt vettem észre, hogy egyre többet gyakorlok újra, egyre többet játszok, egyre technikásabbá válik újra a kezem, visszanyerem ugyanazt a kondíciómat, nem 100%-osan, de megközelítem a régi tudásszintemet és a régi kondíciót, úgyhogy nagyon örülök neki, hogy átlendültem ezen a ponton, és a jövőben nagyon-nagyon sok tervem van, mert annyira sok zenei impulzus ér, hogy ezeket mind-mind szeretném megvalósítani. Inside I feel something so real. It controls and frightens me. I feel bad. Noémi nagyon élvezi a zenekarával együtt töltött időt, inspiráló számára minden próba.
Noémival idestova, én úgy emlékszem, bár dátumban nem vagyok erős, 5-6 éve legalább együtt vagyunk. Én kerestem őt meg. Kezdetben ilyen duó felállásban dolgoztunk, szükségem volt egy nagyon jó profi énekesnőre is, és abszolút megtaláltam benne azt, akivel meg tudtam valósítani ezeket a projekteket. Aztán ez kibővült később az ő egyéni ambícióival, a nagyobb zenekari felállással is. Abszolút perfekcionista, tehát tényleg igen, ez a legjobb szó, hogy maximalista. Úgyhogy nagyon jól vele dolgozni, nagyon részletekben menően meg tudjuk beszélni, hogy mit akarunk, stílusokba, számokba. Én nagyon drukkolok neki, mert persze a legnagyobb öröm az lenne, hogyha itthon valahogy ő be tudna robbanni, de hát ez egy annyira összetett dolog. De hát ha külföldi dolog sikerül, annak még jobban örülnénk. Körültekintéssel, határozottsággal közelíti a problémákat, és maximális, úgy fogalmaznék, hogy maximális igényességgel csinál minden tevékenységet, akár a párválasztást is. És gyakorlatilag azt lehet mondani, hogy maximalitásra törekszik mindenben. Hogyha valami középszerű, akkor ő úgy érzi, hogy azt még ki kell gyakorolnia, vagy el kell felejtenie. Noéminak mindig is voltak világmegváltó tervei. Én úgy szoktam fogalmazni, hogy idáig az energiáit szétszórta az univerzumban, és most van az, amikor szeretnénk fókuszálni egy kicsit ezeket a tevékenységeket, főtevékenység és kiegészítő tevékenységekre. A főtevékenység természetesen a zene, hiszen 3 éves kora óta gyakorlatilag erre készül, öntudatlanul is ő zenésznek született. Hazánkban a világhírű amerikai Harlem Gospel kórussal adott koncertet a Millenárison és a New York Palace-ban. Pár évvel ezelőtt nagyon megtisztelő felkérést kaptam. Az egyik hazai koncertügynökség keresett meg, hogy Magyarországra érkezik a Harlem Gospel kórus, hát mindenki ismeri őket a világon, és szeretnék azt, hogyha én lennék a hazai sztár vendégük ezeken a koncerteken. Nagyon megörültem a felkérésnek, de ezt még természetesen jóvá kellett hagyni a Harlem Gospel menedzserének is. Úgyhogy egy hetet kellett körülbelül várni, elküldtük nekik az én zenei anyagomat, az akkor frissen elkészült bluesos, jazzes zenei anyagomat, és meg is jött a válasz, és mondták, hogy üdvözölnek a koncerten. De egy nagyon fantasztikus élmény volt egyébként, mert egy olyan zenei színt hoztak Magyarországra, ami a hazai művészeket is szerintem olyan mértékben tölti, hogy abból a zenei gazdagságból szerintem újabb és újabb műveket, produktumokat lehet létrehozni, úgyhogy nagyon nagy élmény volt. Az új dalai közül a legnagyobb nézettséget jelenleg a Had Enough of You érte el, amelynek szerzője Szűcs Norbert zenei producer, szövegét pedig Linka Péter írta. A videóklipet hazánk egyik legismertebb kliprendezője, Indián készítette. Nagyon boldog vagyok, mert nem gondoltam, hogy ez a dal ennyire népszerű lesz, és ennyire sokan fogják megnézni. A mai állás szerint, nem tudom, közel 800 000 nézték már meg ezt a videoklipet, és azért is szeretem nagyon ezt a dalt, mert tulajdonképpen több irányból is újat hozott számomra. Be kellett ülnöm a zongora mögé, és zongoráznom kell. Nyilván ez nem egy új dolog számomra, de az, hogy a közönségnek is ilyen mértékben megmutatom ezt a fajta zenei tudásomat is, ez egy új dolog volt. Olyan új zenei impulzusokat kapok folyamatosan, hogy úgy gondoltam, hogy bár külföldre jártam többet és kevesebbet mutatkoztam itthon, mégis úgy érzem, hogy van mit mondanom a magyar közönségnek. You're gonna tell me I should know. I ain't gonna
A zene ott kezdődik, ahol a szó hatalma véget ér.